Hotpot kedvelő nézőim, figyelem! Találtam egy új helyet nektek, és nem akárhol, hanem a szokásos Jegenye utcában. Viszont a Jegenye utca ezen részén még én is nagyon ritkán járok, és szerintem azért nem fedeztem fel ezt az éttermet, ami 2024 óta nyitva van, Jegenye utca 15-ös szám alatt. A hely neve Panda Hotpot, persze semmi köze a kínai nevéhez, ami Wen Daolai Huoguocheng, ami egy ilyen kis szójáték, de olyan, hogy érkezzenek az ízek, Hotpot város. Nézzük is meg, hogy milyen a felhozatal, az interiőr, és ugye kritikusan megvizsgálok minden egyes elemet nektek, és figyeljetek, lehet, hogy a videó végén még kedvezménykódot is adok nektek. Úristen, nagyon nagy ez az étterem, nézzétek! Dan-dan-dan-dan, vágóképek, la-la-la. Beszélgetve a főnökasszonnyal, szigorúan kínaiul természetesen, itt az éttermen belül nagyon sokféle tematikájú zónák vannak. Itt, ahol állok, éppen egy nyitott teresebb hotpotozós rész. Így látom, hogy az asztal közepén szokás szerint a hotpot, most készítik elő nekem is az ebédemet. Itt 2, 4, 6, 8-an is elférnek. Vannak nagyon VIP zárt termek is, ezért ilyen üzleti megbeszélésre is nagyon jó ez az étterem. Illetve láthattátok, hogy ahogy beléptem, volt egy óriási üres svéd asztal, az nem csak dísznek van, ugyanis télen teljes svéd asztalos rendszerben működik a hotpot az egyéni hotpot mellett. Tök jó, itt is iPadről lehet rendelni, és ne féljetek, nem csak kínai nyelven van, itt 2, 4, 6, 8 nyelven van, kínai, angol, magyar, német, szlovén, szlovák, vietnámi és koreai nyelven is lehet rendelni. Igazából rájuk bíztam, hogy miket kóstoljak meg, és hát fantasztikusan néznek ki, ahogy láthattátok a vágóképekben is, nagyon finom, friss, és direkt kértem, hogy itt nem csak egyféle alapot, hanem 2 vagy 3 féle alapot is lehet kérni, és sokan kérdeztétek korábban, hogy ilyen hotpotnál ilyen gluténmentesség, érzékenységre van egy tekintettel. Azt mondta a főnök asszony, hogy itt például a paradicsomos alap, a gombás alap, a csont alaplé, ezt mind maguk főzik, semmi szójaszósz sincsen benne, ez egy teljesen gluténmentes alap, sőt, mi több, hogyha mondjuk vegetáriánus alapot szeretnétek az egyikbe, akkor az is meg tudják külön oldani, csak szólni kell nekik, illetve ugye a hotpot alapanyagoknál nincsen semmilyen ízesítés, nem olyan, mint egy koreai barbecue-nél, hogy elő van ízesítve, ezek színtiszta húsok, színtiszta gombák, ezért nem kérdéses, hogyha esetleg gluténmentesen szeretnél enni, ezekben semmi nincsen, vagy vegetáriánus esetben itt van a bambuszrügy, a mindenféle finom gomba. De mielőtt nagyon belemennék a további elemzésekbe, vagy a kulturális betekintésbe, először együnk, vagy eszem, mert már nagyon éhes vagyok. Mindig a hotpotnál én szeretem a hússal kezdeni, a csípősbe, természetesen. Azért pontosítsuk, hogy ez a hotpotozó, szecsuáni hotpot, de nem a chungkingi vonal, hanem ez a Chengdu hotpot, szóval innen jön a panda neve. Azért is emelem ki, hogy ez Chengdui hotpot, mert a Chengdui és chungkingi hotpot örök vitában van, hogy melyik a jobb, olyan, mint a nápolyi vagy a római pizza, mindenki azt mondja magáról, hogy a jobbik. Ezért, ha mondjuk Chungkingba elmész, akkor kérlek, nem mondd azt, hogy a Chengdui hotpot az mivel jobb,
jobb, mert akkor egy fél órás vitába belekezdenétek. Annyi az objektív különbség, hogy míg a chunkingi hotmondnak az alapja a marhafattyú, és nagyon ilyen olajosabb, csípős, olajosabb alap, a Chengduiban inkább a kibalanszolt, kiegyensúlyozottabb ízek a dominánsak, és sokszor beszélünk erről a yin-yang táról, hotpot táról, és elméletileg az is Chengduból ered, legalábbis a csenduiak azt mondják. Direkt amúgy most nem hoztam magamnak ilyen mártogatós szósz, mert egy szecsuáni alaplében nagyon sokszor önmagában is annyira zamatos a hús, szóval ha jöttök, mindenképpen úgy kóstoljátok ezt, hogy először önmagában, hogy milyen az alaplé. Én ma egy paradicsomosat, egy vegyes gombás és egy csípős alaplevet kaptam. Azt már láthattátok, hogy gyönyörűen papírvékonyra van vágva a pusi, emiatt is pár másodperc, kb. Mit mondjak, 10 másodperc alatt készen van. És ahogy rétegezik a csípősség. Először a nyelved hegyén kezded érezni, aztán így jön a zsibadás hátra a nyelved végére, és a torokban érzed utána. Ilyenkor jól jön egy kis pirított rizs, kicsit enyhítse a csípőséget, mert az étteremben természetesen nem csak a nyers alapanyagok vannak a hotpothoz, hanem vannak kész ételek, akár ebédkor egy tál ételeket is láttam, vannak marhahúsos tészták, pirított tészták, és mondták, hogyha mondjuk ünnepelnétek valamilyen szülinapot, és van egyéni igény, akkor ilyen tengergyümölcseitől kezdve ilyen egyéni rendelésen bármit meg tudnak oldani. Óvatos vagyok a bármivel, de hogy lehet nyugodtan egyeztetni, nem harapnak, nyugodtan kérdezzetek tőlük. Mengis 10-es skála, azt mondom, hogy ez egy 6-os csípőségű. Van itt egy kis csirkeláb is, ha látom. Kollagén. Ki van csontozva? Ki van csontozva. Frissítő. Hotpot után ez egyáltalán nem csípős, inkább ilyen édeskésebb vonal. De megyek az autentikus alapanyagokhoz. Talán mondtam már nektek korábban, hogy Szecsuánban hagyományosan nem is a hús volt a legfontosabb alapanyag egy hotpothoz, hanem a belsőségek, mert azért régebben nem volt annyira fejlett az útvonal, a logisztikai útvonal, ezért minden részét felhasználtak az állatnak, ezért egy ilyen szárazföldi városban vagy régióban sokkal inkább a belsőségeket használták a hotpotozáshoz. De itt vannak a pacalok. Nyami. Mi volt ez? Bárány, a kacsa aorta. Azt szerintem én nem is ettem. Melyik az? Mi az, hogy aorta? Tudjátok, hogy mi az aorta? Kis megállás után azért kitanultam, hogy micsoda, szóval ennek semmi köze az aortához, mert én azt hittem, hogy aorta valami nyelőcső, de hogy ez libabél, ez az. És ez az aorta, marha aorta, ami elméletileg egy fő ütőér, ami itt a nyak és a szívet köti össze, ez is ehető. Tegyük bele, és hát unalmasan, a negyedik pedig egy kis marha hússzelet. Hogy képzeljük, hogy ilyet tesznek egy belsőségtárba. Persze tudjátok, hogy én ilyeneket nagyon szeretek megkóstolni, nem mondom, hogy nektek is meg kell. Alapvetően 15 másodpercig kell főzni ezt is, még a pacalt is, de ha nem vagy ennyire bátor, akkor van bőven normálisnak mondható húsos alapanyag is. És lyukacsos kanál is, hogy könnyebben ki tudjuk szedni. 15 másodperc letelt, gyorsan ki is szedem, hogy ne legyen túl rágos, mert ha túl sokáig főzöd, akkor tud rágos is lenni. Az a baj, hogy én le tudok ragadni a csípős alapnál, de mindjárt megkóstolom nektek a többi tálat is, rakok bele ebből a gyönyörű bélszínből. Úristen, nagyon szép márványossága van. Paradicsomosba is rakok, és rakok ebből, szerintem ebből ez még egy nagyobb bél. És nyódulma. És belet rakok még ebbe a gombás alapba. Azért általában elég étvágygerjesztők az én videóim, de azt kimondani, hogy beteszem ezt a belet a gombás alaplébe, talán annyira nem hangzik jól. Ilyen sejmesen puhának nézett ki a libabél, viszont amikor megfőzött, akkor van egy pici ilyen ropanossága hozzá, úgy szintén a pacalnak.
De nagyon fontos, hogy ez a pacal is papírvékony, szóval azért föl ilyen rövid ideig, és amikor megesszük, akkor ilyen roppanosságot kapunk cserébe, de teljesen ehető és teljesen rendben van így. Alá tudom támasztani, mert egész életemben ettem pacalt. És gomba alaplé nagyon mély ízvilágot ad, de az elfelejtettem nektek mondani, ugye korábban mondtam, hogy amikor elkezdjük a húsokat belefőni, akkor megnövekszik a purin tartalma a levesnek, ezért utána már nem javasolt inni, vagy enni a levest, de az elején nyugodtan a csípős alaplevet nem ajánlom, de a gomba alapléből nyugodtan szedhettek magatoknak, és kezdésképpen, ha kicsit európaiasan akartok enni, akkor lehet egy pici levest szürcsölni. Jó, majdnem neki álltam inni kínaiasan, de kanállal persze. Elég sós amúgy így önmagában, de szerintem annyira átjön a gombának az a mély gombás íze. De jó. Na, és akkor utána mehetnek bele a húsok, de a végén már ne egyétek meg, mert a purin, magas purin, az hozzájárulhat ugye a köszvénybetegségekhez is. Na, kóstoljuk meg a paradicsomos gombát. Kedvencem az ördögszekérgomba, ami a receptekben akár húspotló alapanyag is lehet. Ezt a paradicsomos alapot is abszolút ajánlom nektek, sőt, ezt is lehet az elején ebből inni, vagy enni leves. Mindig innit mondok, mert hogy Kínában isszuk a levest. Ha esetleg kipróbálnátok egyszer az éttermet, akkor azt javaslom, hogy 4 fő esetén érdemes 2 alapot kiválasztani, egy csípőset mindenféleképpen érdemes, és nem tudok dönteni, mert mind a 2, a gombás, meg a paradicsomos alap is nagyon-nagyon karakteres, viszont azt néztem az iPad-en, hogy összesen 6 féle alap közül lehet választani. A paradicsomos alap, mondták, hogy frissen főzik ki ezeket teljesen, van egy csont alaplé, van gombás alaplé, van egy sütőtökös, csirkehúsos alaplé, és van egy marhafatyús alaplé, ami talán egy picit már csunkingiasabb vonal, de ezt nem én mondom, illetve van egy úgymond ilyen, hát figyeljetek, átváltok magyarra, hogy pontosan fordítsak, fűszeres leves alaplé, repceolaj alapú, szóval nem marhahús alapú. Alaplevek amúgy 2800 forintért vannak itt, és a húsok ilyen 4981 nagy tál, vannak vegetáriánus, a gombatál például 2580, pokcsoly. Szóval itt vagyok, most 2026 júliusban járunk, szóval ne vegyétek ennyire alapul az árakat, amiket mondtam. Mindig azt mondom, hogy videómat láttán érdemes mielőtt idejönni, kipróbálni, mielőtt felhájpolják és árat emelnek. És a videó elején ugye ígértem egy kuponkódot is, ugyanis a főnök asszonnyal megbeszéltem, és a Menti 10-es kuponkóddal bemondásra tudtok a teljes fogyasztás árából 10% kedvezményt kapni szeptember végéig, 2026. szeptember végéig. Viszont szeptemberben talán már a svéd asztal is nyitva van, szóval a svéd asztalból is tudtok majd 10%-ot kapni. Nem garantálom, de így gondolom. Itt van természetesen a szószos rész, és nézd milyen jó! Van egy ilyen kis okos, hogy mit mivel kell összekeverni, és akkor nem nekem kell nektek elmondanom. Chili, paprikák, osztrigaszósz, apróra vágott zöldhagyma, koriander, szezámolaj. Igen. Azt fogom kikeverni. Nem tudom, hogy fogom folytatni a következő forgatást, de meg akartam nektek mutatni ezt az automatizált forgóasztalt itt a VIP teremben, és ha esetleg egyedül jönnél mégis hotpotozni, vannak itt egyéni kis hotpotok, persze nem ebbe a teremben, de ott kinti asztalnál fel tudnak állítani neked külön egyéni hotpotot is. Kínában, hát japán hotpotból jön ez a shapu, ez a rendszer, ez nagyon-nagyon érdekes, de a nagy asztalnál lehet 2 nagy hotpotot felállítani, és mindenkit elér a hotpot a forgóasztal mentén, de itt vagyok a VIP szobában, itt kb. 10-13 fő elfér, de a speciális rész összenyithatós szoba. Szóval, ha eddig gond lett volna, hogy céges parti vagy saját eseményen hogy tudtok egy hotpot partit rendezni, itt ebben a teremben 40-50 ember elfér. Fantasztikus, nem? Ja, és a szomszéd szobában még karaokézni is lehet.
Every night in my dreams. Jó, nem kínozlak titeket, de ha esetleg a hangommal nem ijesztettelek hát még titeket, tessék, ja, férjem most mondja, hogy most mínusz 10 000 követő. Jó van, de... Szóval, hogyha az ének hangommal nem ijesztettelek el titeket, akkor azt mondom, hogy erre a helyre abszolút érdemes idejönni, úgy, hogy egyáltalán nincsen felkapva. Kicsit ilyen szomorú, hogy ilyen gyönyörű helyen, ennyi jó kajával, ilyen kevesen vannak, nagy lájkot kap tőlem, és ajánlót, és ahogy mondtam, volt egy mennyi kedvezményes kód, te megtaláltad a videóban, hogy hol volt? Remélem, hogy nem a videó elejét nézted meg, és hátra tekertél a kedvezménykódért. Meg kell dolgozni érte. Gyertek el, Csendúi Hotpot, itt a Jegenye utca 15-ben. Én ismét örülök, hogy velem tartottatok. Én nagyon jót ettem, remélem, hogy ti is fogtok. Írjátok meg kommentben, és hogyha már itt jártok, akkor taggeljetek be engem. Én még továbbra is megyek, felfedezek új helyeket nektek, és küldöm az ajánló videót. Sziasztok!